te fényes csillagok, de hallani a madarak csicsergését. Valami fejlik, az biztos. Éjszaka van vagy világos, álmodom vagy valóság. Valamiatt jön. Nem tudom. Lehet, hogy egy angyal. Angyal Simpsonnal. Egy. Meghaltam. Még van 9 életem. Jogom. Vagy jó. Felfogod a pufádat, te kis takoly. Nekem van a rádon. Úgy beszélek. Robotból átalakul. Szupermenné. Bum, bum. Angyalok, segítsetek! Bum, bum. Én most eltűnök! Elindulok! Hajt a Simpson! Istenem! Te megölted a testvéremet? Mi van? Te egy igazi angyal vagy? Én meg egy igazi Jedi. Gyere te gonosz erő! Ilyen a gonosz oda lenni, öcsi.